csinálni, azóta egy nagyon szépen ívelő történetté nőtte ki magát. A networkön belül rendezett versenyek, meg különböző szavazások és listáknak folyamatosan így az élén vagyunk. Informație cu care merită trăit. Levegővel hajtott billentyűs hangszert is már megálmodtam a fejében, és én voltam odaérve. Úgyhogy én mindenképpen tervezem a pécsi kiállítást meglátogatni, mert szeretném még egyszer ipart látni. Úgy hallottam, hogy ott is kiállítják a működő modelleket, ábrázokat, 3 helyszínen is látom. Daniel Ferenccel fellépni Bújtó István nevét viselő színpadra, ő egy gyönyörű, csodálatos környezetben valóban nagy élmény.